Na sziasztok! Ez itt újra a Minecraft. Csak Minecraft. Folytatom már tegnapit. Ott hagytam abba, hogy lőttem 2 barit. És menj, hoppá. Menjünk barizni. Hippi, már csak egy kell különben. Egyetlen egy szem. Ne kapj. Na. Itt vannak ilyen kurva nagy dzsungelfák. Ezek között biztos nem lesz. Egy szem bárány kell. Egyetlen egy. Na fuss már. Malác! Malác. Gyere ide. Gyere már ide. Nagyon jó. Na go. Majd csinálunk hajót is. Hát, ha még lenne bány, tök jó lenne. Hoppá! Egyetlen egy szem kell belőle. Na. Van egyszer 64 és még 20 kövem. Zúzott kő. Lehet át kéne építeni a házat. Nem? Nem tudom. Viszünk magunkkal. Csinálunk közét. Crafting table-t. Egyet. Né, már tudok hajót. Oh. Na menjünk. Bonyászni. Akkor itt tartunk. Hogy bizony. Akkor köcsákó elő. Elnézést a háttérzajért. Fát szedtünk. Hoppá. Amint mondtam, fát szedtünk. És ez most ezután van. Azt a... Niemand. Dicsák. Mi ez? Vas! Ez meg lápis.
Tokkeféken. És hogy ne jövök, így. Várjál. Hú, de... Opá! Ma jó lenne találni egy bányát. Menjünk fel. Van 2 kutyánk. Előző részben azt hiszem hallatszott. Ja nem is. Azt előtte vettem fel. Hülyeségből. Van 2 kutyánk. De ez most nem az a videó lesz. Először is bemutatjuk Először is Minecraftozunk. Lehet, hogy csak meggondolom magam, és lehet, hogy nem csak Minecraft lesz, hanem lesz valami más is. Mit tudom én, unboxing vagy valami. Este van. Jaj, valamit kéne csinálni. Sőt, kéne még egy bar is. Bari. Azon gondolkozom. Lehet felrakom ezére. Easy-re. Akkor nyomjuk föl difficulty easy. Na most megvárjuk, amíg reggel lesz. Majd szerzünk pókfonalat. És akkor lesz az, hogy megyünk horgászni. Aztán lesz kajám. Úgyhogy tök jó lesz. Lehet, hogy lesz is FIFA, meg GTA 5. Csak azt úgy tudom, hogy fölvenni, hogy kamerával mutatom a tévét, és akkor úgy. Aztán nem tudom. Ebben meg lehet, hogy lesz egy 15 perces rész. Nem mindig 10 perceset fogok fölrakni. Előző mondjuk 9 perc, 33 másodperces volt. Az már fenn van, már fenn vidít. És mindent kirakunk. Tényleg ki kéne égetni a vasat. Még eszembe van. Akkor szedjünk szenet. Ja, nincsen szén. Fasza. Akkor. És 2H4. Egy 2H4. Bevasszuk a sütőbe. Úgy aztán hadd füstüljön. Már örülök ennek a vasnak, hogy van. Úgyhogy fasza. Következő rész az nem tudom mi lesz. Jó lenne, ha találnánk egy bányát is. Ilyen aztán tele vassal, meg szénnel, tök jó lenne. Telefonon játszom. És
Hát nem tudom. Lehet, hogy lesz egy olyan külön világ, amiből lehet csalni is. Ugye, van egy ilyen csalás film rajta, ez a Minecraft Pocket Edition Master. És azon tudsz beadni magadnak mindent. Lesz olyan rész is. Ez a két rész lesz, meg még nem tudom. Lehet lesz ugye, amint mondtam, FIFA, GTA, vagy csak GTA, meg talán nem tudom még. A többit nem tudom. Na de kisült a vas. Hát, hogy először kéne... kéne láva, meg kéne... láva, meg... víz. És akkor tudnánk csinálni cobblestone generátort. És az úgy tök jó lenne. És mindent lerakunk. Aztán szerintem itt a vége. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, vagy nyomj egy lájkot. Sziasztok!